kijön. Jó, itt a gólyalábat. Bizony. Sziasztok! Sziasztok! Úgy hallottam, hogy van közületek valaki, sőt nem is valaki, hanem ketten, akinek most ünneplik a születésnapját. Igaz? Most fel a kezek. Igen, tényleg, hogy hívnak? Marcikának. Gyertek ide, most innen jobban látunk, gyertek! Isten éltesse! Köszönöm szépen, mondják. Gyertek ide, jó? Isten éltesse! Köszönjük. És van még valaki, akinek most ünneplik a születésnapját? Igen, Nem van Marcinak. valakinek szülinapja? Marcikának. Marcinak is eljátszol a boldog születésnapot. Marcika, nyújtsd fel a kezedet, Marci! Boldog születésnapot kívánjuk, hogy legyen sok ilyen szép napot! Jöjjenek a születésnaposok! Van kedvetek még énekelni? Igen! Akkor lemegyek hozzátok, és akkor addig találjátok ki, hogy mi az, amit énekeljük. Mit szeretnétek énekelni? Na, mit szeretnék énekelni akkor? Hát, megérdemel egy nagy tapsot, tényleg. Na, mit szeretnék énekelni? Na, mit énekeljünk? Figyelj! Azt nem motorozza. Anyjához készül, lengyel osztába, csúnyos csatába, aranyos a sarka, fordulj ki, aranyos Mari. Na, te mit szeretnél, Botika, énekelni? Süss fel napot! Úgy felültem az autóm tetejére, és úgy fölcsatoltam a lábam. Éppen, ha nagyon akarok, el tudok. Mit tudtok még énekelni? Melyiket? Azt mondva? Segítesz nekem? Adiót, adiót, rajta vissza, magyarok, magyarok, tessék